Szerintem a legtöbb 90-es és 2000-es években született gyermekeknek megvolt az az egészségtelen és őszintén nagyon elbaszott korszaka, amikor felügyelet nélkül az interneten kisgyerek vagy kisnintként rábukkant egy vagy több olyan, általában flash, animációra vagy játékra, ami traumatizálta egy picit, vagy nagyon, vagy netán egy fétissel átkozta meg. A traumatizált gyerekek koronázatlan királya Magyarországon szerintem egyértelműen a Happy Tree Friends nevű sorozat. Legalábbis erre talált rá mindenki, amikor én voltam kisiskolás. Volt rá példa, hogy együtt néztük a tanárokkal. Viszont azon se lepődnénk meg, ha a legtöbb ember szerint a Newgrounds nevű weboldal lenne a traumatizált gyerekek igazi királya. Aki netán nem kapott posztraumás stressz-szindrómát, miután az ikonikus tanktöltőképernyő betöltődött, a Newgrounds egy amerikai weboldal, melyre lehet videókat, képeket, zenéket, játékokat és akár egyszerű szövegposztokat posztolni. A weboldalt 1995-ben készítette Tom Falp, eredetileg Newground Remix néven. A weboldal nem volt egy instant siker, eleinte csupán Tomnak 1-2 BBS játéka volt rajta, illetve 1-2 extra dolog, viszont 4 évvel később, 1999-ben, amikor már egy második weboldalt is csinált Newground, Atomix néven volt az, amikor egyesítette a két oldalt egy név alatt, ami lett a newgrounds.com. Ugyanebben az évben lett kiadva a weboldalra a Pico School nevű flash játék, ami a legtipikusabb edgy Newgrounds játék, és mai szemmel nézve nem tűnik nagy dolognak, de 99-ben még nem hogy gyártottak, de a gyerekek játszottak is Tiger Electronics hordozható játékkonzolokkal. És ezeket egy hivatalos, bejelentett, akkoriban nagynak számító cég gyártotta. Szóval az, hogy egy ember csinált egy olyan játékot, ahol van valamilyen történet, több gameplay, mint nyom 2-3 gombot, amikor jön valami, döntéshozás és boss fightok, az nagy dolognak számított. Sőt, a mai szar AAA játékok mellett megint annak számít. De akkoriban olyan szinten számított annak, hogy Pico egy hihetetlenül ikonikus karakter lett Newgroundson, és több játék meg animáció készült róla, meg a barátairól, legtöbbször a két nagy spanyával, Nenével és Darnellel. Mármint 2006 óta minden év április 30-án, vagy Pico és Tom Falp születésnapján a Newgrounds tart egy saját ünnepet, a Pico napot, ahol a weboldal felhasználói képeket, animációkat vagy egyéb fankontentet posztolnak Picóról és egyéb ikonikussá vált Newgrounds kabalákról és vagy karakterekről, illetve hogyha eléggé tetszik az embereknek, akkor pénzt is nyerhetnek kategóriákon belül, illetve igen, Pico nemrég megint felfedezésre került a fiatalabb közönségek számára a Friday Night Funkin' nevű játék bejelentésével, amivel nem tudom, hogy mi van, vagy hogy mi történt, de egyszerűen túlust vagyok utána nézni. Na de a videónak eddig volt kipattanóan pompás hangulata, hogyha az internetes gyerekkori traumát annak lehet venni. Ahogyan sejthetitek, a Newgrounds egy picikét vadabb hely, mint a YouTube, ide bárki feltölthet bármit, amíg nem illegális persze. És az, hogy egy mentálisan instabil személy posztol különféle animációkat és elbaszott véleményeket, az nem illegális. Sőt, YouTube-on, Twitch-en, meg a többi családbarát platformon az esetek nagy részében a csürhe legnagyobb mentálisan instabil marhája van mindig sztárolva, és nem úgy, mint a polgárjenő. A videóim alapjáraton nem YouTube Kids-en vannak, mert nem gyerekeknek gyártok tartalmat, de viszont most kötelességem kijelenteni, hogy ez a videó főleg nem való fiatal és vagy gyenge idegzetű nézőknek. Szóval, hogyha érzékeny vagy az olyan témák felé, mint az önbántalmazás, gyerekkori trauma, szexuális bántalmazás és egyéb traumát, illetve mentális sebeket okozó vagy előidéző tényezőkre, akkor inkább nézd meg egy másik videót a csatornáról. Ahogyan sejthetitek, a Newgrounds a tipikus 2000-es évek edgy humorának elszólt magvainak a termőföldje volt, emiatt nem volt meglepő, hogy rengeteg content a weboldalon csupán azért volt agyatlanul otromán trancsírozottan szexuális, mert haha, vicces! És néhány tényleg az volt. Ám ezek a művészek általában vagy kinőttek ebből a korszakból, vagy megpróbálták ezt az otrombizmust tökéletesíteni. Tudom, hogy ilyen szó nem létezik. Lényeg a lényeg, van olyan, hogy egy nem teljesen egészségtelen elme gyárt valamit, amit a legtöbb ember elbaszottnak hívna. Milyen jó, hogy ebben a videóban nem egy ilyen ember alkotásáról lesz szó. A Newgrounds egyik sarkában 2005-től 2016-ig leledzett egy eléggé vitakedvelő művész, akit Emilynek hívnak. Emily Eucasnak. Na de még mielőtt bármit is mondanék, szeretném kijelenteni, hogy nem támogatom vagy értek egyet Emily politikai mambo-jambójával vagy gírbe-gurba világnézetével. Sőt, ha nagyon őszinte akarok lenni, ha nem lenne ez az egy animációja, amiről nagyrészt szólni fog ez a videó, akkor el is felejteném ennek a nőszemélynek a létezését, mint ahogy majdnem elfelejtettem, hogy miről van egyáltalán szó.
Na de az indok, amiért kijelentem ezt, az az, hogy Emily nem a legstabilabb személy mentálisan, és az utóbbi években nem a legjobb behatást keltette magáról. A videóban nem akarok túlságosan sokat beszélni Emilyről, mert akkor itt lennénk egész nap, plusz nem egy youtuber vesézte már ki az életét mikrobakteriális szinten, de röviden Emily egy oldtimer Newgrounds művész, aki ahogyan említettem 2005-ben adta ki az oldalra az első animációját. Az animációinak gyökeres összetevője a szürrealitás, és az, hogy minél inkább megy arra, hogy valamilyen úton, módon sokkoljon. A másik dolog, ami hírnevet adott neki, az a pisztáciás leányzó munkája Philadelphiában, ahol egy baseball mérkőzés alatt a Marlins és a Phillies között nagy vidámsággal énekelt bele egy riporter vagy bemondó mikrofonjába, és adott egy nagyon energiateli, ám ártatlan interjút, és őszintén lehetett látni, hogy élvezi azért a munkáját. Milyen kár, hogy később ki lett rúgva a fehér nacionalista és neonáci húzásai miatt, és ezek kivételesen nem üres vádak, mint amilyeneket egy átlag józan paraszti ésszel rendelkező fehér ember kap, ha létezni mer Twitteren. De ez az élet inkább Emily jelenje, mint múltja, amikor azt az animációt készítette, amiről beszélni fogok, mivel az animációban is vannak politikai dolgok, de ezek inkább szimbolizálják azt, ahogyan ezek az alapjáraton egyértelműen ártalmas ideológiák bevonzzák azokat, akik úgy érzik, hogy nincs hová menniük. Szóval kérlek, a videóhoz és a bemutatott animációhoz ne úgy állj hozzá, mintha egy politikai shitpost lenne, ami túl komolyan veszi magát, és az üzenete a rasszizmusról, vagy valami más egyéb túl fűtött hülyeségről szólna, amikor nem arról szól. Na de most, hogy beszéltünk Emily jelenjéről és vagy valószínű jövőjéről, mint egy neonáci és fehér nacionalista, pörgessük vissza az időkerekét azért, hogy megadjon a maradék kontextus. 1990. május 30-án született meg Emily Pennsylvániában. Már fiatal korában hatalmas érdeklődést mutatott a művészet és legfőbbképpen az animálás felé, ami miatt már fiatalon gravitálódott a Newgroundshoz és hasonló weboldalakhoz. Ám az a PTSD, amit mi kaptunk a weboldaltól, az nem volt semmi Emily számára, hisz fiatal korában nagyobb tragédia érte, mint ami bármilyen edgy internetes animáció képes lenne okozni. Míg az édesanyja kórházban gyengélkedett, Emily apja szexuálisan bántalmazta Emilyt, mely érthető indokokból mély nyomot hagyott benne, és ez látszódott az animációiban, melyeket valószínűleg azért készített, hogy meg tudjon lógni a szörnyű valóság elől. Ahogyan említettem, Emily animációi nagyon extrák. Eleinte azt gondolhatnátok, hogy a korai animációi eléggé rosszul néznek ki, de észben kell tartani, hogy mikor készültek és hogy egy ember animálta őket. A későbbi években Emily animációinak a minősége sokat javult, ám addigra már az animációiknak a tartalma szépen szólva a régi felkapottságot vadászó szar lett. Mely csak arra megy, hogy mennyire tud olyat animálni, amitől neki akarod vágni a billentyűzetet a monitornak. Na de ne szaladjunk előre a semmibe. Emily animációinak az arca, Alfred Alfer, egy mentálisan nagyon beteg kutya, akinek kismilliárdnyi traumája van, a karakter sokszor reprezentálja Emilyt, vagy csak simán Emily védjegyét, illetve ez a karakter a legnagyobb közreműködő Emily hírnevéhez. Beszéljünk még egy picit Alfredről, és utána esküszöm rátérek a videó tényleges témájára. Alfred először Emily első Newgrounds animációjában bukkant föl, mint egy mellékkarakter 2005-ben. Magáról a videóról nem érdemes sokat mondani, egy tipikus Newgrounds animált zenevideó Lil Jon and the East Side Boys-tól a Get Low-nak, melyben három kutya, köztük Fat Dog és Alfred össze-vissza partizik, és valamilyen ott van Osama Bin Laden, Saddam Husseinnak a szeretője egy zacskó Doritos, Michael Jackson, Conan O'Brien, Kal Penn és John Heder. Tudjátok, megszokott korai 2000-es évek Newgrounds agyrohadás. 2006-ban viszont Emily kirakott egy animációt, ahol Alfred meglóg a kórházból, ahol ki akarják herélni. Innentől kezdve a legtöbb animációban már benne volt Alfred, és általában mint főszereplő, viszont még mindig nem nagyon volt a karakternek személyisége, azon kívül, hogy egy butus kutyus. Viszont 2007-ben ez megváltozott a Rise of Alfred, avagy Alfred felemelkedése nevű 7 perces animációval, ahol már volt valamilyen történet struktúra és szinkron is. Az animáció arról szól, hogy Alfred a Burrito Bell nevű bootleg gyors kajáldának a menedzserévé válik, ez előidéz néhány traumatikus gyerekkori emléket, mely emlékezteti, hogy elhagyatott gyermek volt, ezért szeretett szolgának használja a lélektelen alkalmazottakat, mielőtt a diktátor alter egója rábeszéli, hogy nyírjon ki mindenkit. Igaz, ebben az animációban Emily kifejezte, hogy valami nincs rendben a fejében, ezt az animációt teljesen jogosan lehet csupán még egy edgy Newgrounds animált shitpostnak felfogni,
kerülni, mint sem egy sérült ember kibeszélésének egy edgy, komikus animáción keresztül. Ugyanebben az évben készítette Emily a Perpetual Limbo of Room, avagy a Szoba örök körforgása című animációt, mely annak ellenére, hogy csupán 5,5 perc egy tényleges örökké valóságnak tűnik, ez az animáció nagyon jól bemutatja, hogy mennyire agyrohasztó a monoton bezártság, melytől sokszor nagyon nehéz kitörni. Ám ez a videó is inkább reprezentál egy átlagos nyugat-európai League of Legends streamer mentalitását, mint sem egy traumával teli elme művészi kifejezését annak érdekében, hogy megnyugvás lejjen. Ezek az animációk leginkább csak okék voltak. Az ember megnézi egyszer, hümment egyet, aztán folytatja minden napját. Viszont Emily munkái közül egy kitűnik tündöklően, mint a Salamon töke. Ez az animáció az Alfred's Playhouse, ahogy Alfred játszóháza. Emily többi munkájával ellentétben, főleg azokkal, amiket ezután az animációs trilógia után jöttek, ez az animáció nyers stílusának és sokszor eléggé túlzottan otromba tartalmának és sötét humorának ellenére rengeteg emberrel megmaradt, mint egy rövid komfortsorozat. Mivel ez nem egy shitpost, hanem egy terápiásnak is hívható, gőzt leeresztő, traumát és vele járó fájdalmat és gondolatokat kifejező szürrealisztikus művészeti alkotás, melyhez jobban is illik Emily korai nyers animációs stílusa és annak torzítása, illetve minőségének a szándékos romlása bizonyos jeleneteknél, mivel ez segít az animációnak jobban kifejezni magát. Az animáció konceptjét a Pee-wee's Playhouse nevű sorozat inspirálta, és arról szól, hogy Alfred eljátsza, hogy egy ilyen játszóház műsort vezet. Egy viszonylag gyakori dolog, főleg azoknál az embereknél, akiket fiatalon ért trauma, hogy önvigasztalás és tulajdonképpen valóságtól való menekülés gyanánt elzárkóznak és elképzelik magukat egy sikeresebb életben, ahol valami olyat csinálnak, vagy olyannal foglalkoznak, ami nyugtatónak, menőnek, vagy csak simán kellemesnek hangzik, és szerintem nem mondok semmi egetrengetőt, amikor azt állítom, hogy a legtöbb fiatal nem bánná, ha egy műsorvezető lenne. Igaz, több mint 10 év után most már annyi változott, hogy nagyobb valószínűséggel a legtöbb fiatal inkább lenne YouTube vagy más közösségi média híresség, mint sem, hogy vezessen egy tévéműsort. Az animáció a játszóház főcímdalával nyit, ahol több betekintést nyerünk Alfred, illetve az akkor 17 éves Emily elméjébe és világába, ahol kifejezi nyugtalanságát és fájdalmát. Maga a dal nem nagyon rímel, Emilyének hangja nem a legjobb, de maga a játszóház sorozat egy elképzelt dolog egy mentálisan zaklatott személy fejében, a ráadott amatőrség és egyértelmű hibák, melyek teljesen jogosan és direkt teszik az animációt kellemetlenné, és tesznek nagy súlyt az idegzetre, amikor néze van, átadva azt, hogy milyen érzés a saját testedben lenni, amikor súlyos trauma ér, melyet nem bírsz feldolgozni, és bármilyen kiutat elfogadnál a kétségbeesettségből. Az animációban, ahogyan már említettem korábban, sokszor bukkannak fel náci és kommunista jelek és figurák, melyek reprezentálják, hogy az ilyen ártalmas és minden csak nem kedves ideológiák képesek befolyásolni a mentálisan kiszolgáltatottakat. A dalban Alfred felhozza a magányosság, elhagyatottság és szexuális bántalmazás által előidézett traumát is, csak azért, hogy specifikusan kijelentse, hogy ezek itt a játszóházban nem tudnak megtörténni, hogy itt biztonságban van, és minden a legnagyobb rendben. Ez is teljesen érthető, mert nem gondolni traumára, az sokszor olyan reménytelennek érződik, mintha egy kútból próbálnál kimászni. A főcímdal után Alfred üdvözli a játszóház nézőit, és rá akar térni arra, hogy mi lesz ma a program, csak azért, hogy elveszítse a fonalat, és félúton újra kezdje a bemutatkozástól, és elkalandozva ne tudjon a lényegre térni újra és újra, miközben az ürességbe bámul és fel alá járkál. A trauma által előidézett diszkomforttól elvonni a figyelmet, ahogyan említettem, nagyon nehéz, mert akaratod ellenére kúszik vissza mindig az elmét középpontjába, emiatt ha olvasol, akkor sokszor újra kell olvasnod néhány mondatot, vissza kell pörgetned egy jeleneteket egy videóban vagy filmben, illetve újra kell kezdened a gondolkodást vagy beszélést, azért, hogy ne kavarodj bele a saját szavaidba. Az üres tekintet, meg fel alá járkálás, meg egy másik viselkedés, melyet a diszkomfort képes előidézni. Az elkalandozott beszédjével Alfred idővel rátér egy úgynevezett titkos szóhoz, amit a legjobban a titkos mikkentyűhöz tudok hasonlítani a Mickey Egér játszóházából, de akik netán pont azt a sorozatot nem nézték kis Tagboer rombolóként, a legtöbb játszóház mesében vannak interaktív jelenetek, a titkos szó popsicle, avagy pálcikás jégkrém. Eleinte Alfred ki akarja elemezni azt a szót, mint egy átlagos oktató jelleggel rendelkező gyermekműsorvezető, ám elakad, és ehelyett a szó előidézi, hogy újraéli a szexuális bántalmazását. A jelenetet Alfred szemszögéből látjuk, mind a képvilág, mind az audio és az egyirányú párbeszéd elnyújtott, lassú, émelygést okozó és nyomasztó. A jelenet átadja, hogy milyen érzés egy ilyen tett áldozatának lenni. Az utána végbe menő vak, kontrollálhatatlan pánik és reménytelen kiabálás egy olyan reakció, ami szerintem érthető, ha valakit egy ilyen emlék sanyargat.
A kiabálás után az animáció komikusan megáll egy pillanatra nyomáscsökkentés érdekében. Ezután felbukkan egy futár, akit Alfred a kezénél fogva ráncigál be a házba, és ezzel betekintést nyújt neki a traumatikus esemény következményeibe, ami szépen lassan túl sokká válik számára, és el is sírja magát. Ami végbe megy a futárral, megmutatja, hogy milyen érzés, amikor az agresszívabb érzésekre, mint a pánikra, meg az esetleges dühre már nincs energiád, és az adrenalin is elkezd távozni a szervezetedből, ahogyan az elkeseredés, szomorúság és reménytelenség kezd el sanyargatni kegyetlenül, és veszi át az elnyomás feladatát az elmédben. Az első rész a Benny and the Jets nevű Elton John számra zárul le, ahogyan az animáció átcsap teljes elkeseredett káoszba, mielőtt mutatná a szomorú valóságot. A második részből nem fogok sokat mutatni, mert nincsen kedvem semmilyen eltiltásra, illetve nem tartom szükségesnek, hogy túlságosan sokat elemezzek rajta. Az 5 perces animáció nagy része csupán az, hogy Alfred brutálisan bántalmazza magát, és konkrétan kijelenti, hogy azért, mert szeretné, hogy az emberek szánalmat érezzenek felé. Szerény személyem szerint még az első epizód egy belátás volt abba, hogy milyen hatással van egy emberre ennyi és ekkora traumák, addig a második az egy elkeseredett segítséget való kiáltás, mert még mindig nem volt oké semmi. Az animáció hangos és sokkoló azért, mert hát ha megnézi valaki, aki tudna segíteni, de sajnos ezeket a kiáltásokat 2007-ből nem hallotta senki, mely a harmadik részhez hoz végre minket. A második rész végén Alfred elájul a vérvesztességtől, és a harmadik rész elején tudatlan állapotban az elméje legmélyebb zugaiban találja magát, ahol még több kínzás és trauma várja, miután azt hitte, hogy végre meglógott a fájdalom elől. Ám mielőtt egy másik édességgel lenne megrontva, az egészet félbeszakítja Alfred diktátor alterénye, aki megmondja neki, hogy mindegy mennyire próbál menekülni, vagy a játszóház, vagy a valóság fogja kínozni, és kerekperec beszól neki, mert a valóság és elmé elől próbál elfutni, ami természetesen lehetetlen. Míg az Alfred felemelkedése nevű videóban ez a diktátor alak Alfrednek csupán egy alter egója volt, ami egy tiszteletlen bemutatása a többszörös személyiségzavarnak, itt inkább van úgy bemutatva, mint az összes nihilisztikus gondolat, fájdalom és trauma megtestesítője, és hogy mi lesz Alfredből, ha nem talál segítséget és vagy egy kiutat. Ahogyan említettem korábban, a játszóház szériában a kommunista és náci képek használata inkább reprezentálja, hogy ezek az ártalmas ideológiák hogyan grúmolják magukhoz a mentálisan védtelen embereket. Hadd menjek vissza egy régebbi pontomhoz. Az első rész belátás volt egy traumával teli elmébe, a második egy segítségért való kiáltás volt, és a harmadik egy ábrázolás, hogy mi lesz ennek az egésznek a vége. Annak ellenére, hogy Emily tisztában volt azzal, hogy ez az ideológia mennyire elborult, úgy érezte, hogy nincs más út, mert még Newgroundson is inkább a kitagadott emberek közé tartozott. A kitagadottak között is kitagadott volt. Úgy érezte, hogy vele csak az emberiség legalja fog egyáltalán szóba állni, és még az is jobb, mint egyedül maradni. Emily nem csak nagyszerűen mutatta be a traumáját, adta le a gőzt, és minden felgyülemlett fájdalmát, de a harmadik rész végére bemutatta, hogy mennyire mélyen is érti azt, és technikailag megmondta a világnak, hogy mi lesz belőle, és azokból az emberekből, akinek az elkeseredett sírását, segítségét az emberek csupán elbaszott fasságként fogják fel. Az animáció végére diktátor felajánlja Alfrednek, hogy maradhat a játszóházban, hogy ignoránsan élje le az életét, amíg ő átveszi az irányítást, melyet Alfred fájdalomtól megfáradva elfogad. Nem azt szimbolizálva, hogy ténylegesen az elméjében ragad, hanem hogy a régi énnyit hagyja hátra, és a valóságot tagadva merül el egy egészségtelen világ felfogásban, melynek a végére már alig lehet felismerni. A legszomorúbb ebben az egészben, hogy Emilynek igaza volt. Nem csak a saját fájdalmával, hanem mindenki mással is. Igaz, Emily nagyobb traumákon esett át, mint a legtöbbünk, de tagadhatatlan, hogy a mai fiatalok nagy része mentálisan sérült. Az éveken át tartó magány és kitagadás, melyet viselkedési problémák idéznek elő rossz nevelés miatt, ugyanúgy traumát okoznak. És mivel ezek a gyerekek nem tudják, hogy mit csinálnak rosszul, idővel elkeseredetten keresnek bármilyen közösséget, és a nap végén láthatjuk, hogy ugyanannak az érmének a másik oldalán kötnek ki, mint Emily, miközben a saját belső diktátoruk szabja meg, hogy mi valódi és mi nem. A videóban felhozott traumával kapcsolatos tüneteket és belső érzéseket egy ismerőstől hallottam, aki átesett szexuális bántalmazáson és egyéb hasonló szociális traumákon, mint Emily. Az illető nem szeretné nyilvánossá tenni a nevét, vagy hogy kicsoda, és az anonimitását tiszteletben tartom. Köszönöm szépen a figyelmet, a kommentekben osszátok meg nyugodtan a saját véleményeteket, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. További kellemes estét!